Köszöntöm Önöket a Paletta magazin adását. Látják, 2019. december 10-én, kedden este 3:48-kor klasszikus zene, kórus, muzsika és irodalom. Ezekkel a témákkal foglalkozik mai kulturális magazin műsorunk. Ellátogathatnak velünk a Csóri Sándor Társaság legutóbbi találkozójára, aztán az Alba Régia Szimfonikus Zenekar Somorjai Ferenc hangverseny bérletének záró állomásán is ott járt a Paletta stábja, erről is láthatnak egy összefoglalót, és végül, de nem utolsó sorban, a Vox Mirabilis Kamara Kórus decemberi programjaira invitáljuk Önöket. Ezek tehát mai témáink, számítok a figyelmükre. Találkozóra invitálta az érdeklődőket a Csóri Sándor Társasága szakmai estnek, a Szent István Művelődési Ház és Hitoktatási Intézmény adott otthont, az előadásokon túl fellépett a Sebő együttes is. Veretes névsor a József Attila díjas író Elsimon László, Pálfigé István egyetemi tanár, Sebő Ferenc a Kossuth díjas énekes zeneszerző és együttese, a népzenei kultúra legendás Sebő zenekara fogadta el a Csóri Sándor Társaság meghívását arra az estére, amelynek célja a névadó emlékének ápolását szolgáló könyvsorozat bemutatása volt a Szent István Művelődési Házban. A megalakásunk óta ez volt az első elnökségi ülés. Hát a következő év programjáról beszéltünk, hiszen köztudott, hogy a 90. születésnap számos feladatot ró ránk, de ezt örömmel tesszük természetesen. Például arról beszéltünk, hogy nem csak Fehérváron, hanem például Zámolyon is számos programot tervezünk. Többek között március végén úgy döntöttük, hogy Zámolyon rendezünk meg azt a emlékülést, amelyen egyébként nem csak Csóri, hanem Csanádi Imre, a 100 éves született Csanádi Imre életművére is kitérünk. Ezen kívül a születésnap havában, februárban, majd a Csóri születésnap havában lesz egy olyan fajta program itt a Szent István Művelődési Házban, amely irodalmi, zenés és táncos programot is jelent. Ez azért fontos, mert a megalakulásunkkor is hangsúlyoztuk, hogy nem kizárólag az irodalmi vonatkozásokkal foglalkozunk, hanem tekintettel arra, hogy Csóri igen sokat foglalkozott a népköltészettel, a népdallal, a táncházmozgalommal, így a testvér múzsák és a rokon művészeti ágokat is meg szeretnénk szólaltatni. Szóba került az is egyébként, hogy hosszabb távon esetleg szó lehetne egy irodalmi, megismétlem. Szó volt arról is, hogy hosszabb távon tervezünk mindenképpen egy esetleges szobornak, vagy a emlékdombornak a felállítása, de erről még konkrétumokat nem tudok mondani. Ennek a jele, hogy itt lesz ma a Sebő együttes, azt gondoljuk, hogy Sebő Feriek fontosak, hiszen a 70-es évek közepétől gondozzák a Csóri életművet, illetve számtalan verset zenésítettek meg, és emellett itt lesz Balogh Júlia, a Csóri Sándor özvegy, illetve Pálfigé István, akinek ugye 2016-ban jelent meg egy nagyszabású könyve. Ez is a programnak az a része, ami kiegészíti a társaság tevékenységét? Mindenképpen az, mert Sebő Ferenc egyébként az első pillanatban vállalta alelnöki szerepet ebben a társaságban. Balogh Júliára is számíthatunk, mint a költő özvegyére, és arra gondoltunk, hogy ezen a mai napon, amikor bemutatjuk a életműsorozat megjelent köteteit Pálfigé István segítségével, a Sebő együttes folklor műsora, illetve a vers megzenésítései nagyszerűen járultnak hozzá, hogy ez egy szép este legyen. Az esten a Csóri Sándor életművét közkincsét évő könyvsorozat egyik szerzője, a Pázmány Egyetem legendás tanára is bemutatta kötetét, amelyben a 80-as, 90-es évek irodalom és politika történetének alakulását elemzi. Azt hiszem, hogy ha valaki meg akarja ismerni a 20. századnak a velünk történt történelmét és a 21. század legelejének a történetét, akkor Csóri Sándor ebben nem kikerülhető. Íj és Gyula életművét tudom ehhez társítani, mert körülbelül a kettő együtt adja ki azt, amire igazából szükségünk volna, hogy önmagunkra tudjunk ismerni. Ezért nagyon fontos, hogy ilyen Csóri Sándor Társaság alakul, és nagyon remélem, hogy az életműsorozat a maga teljességében, ami megmondom őszintén, hogy én nem látom a végét, mert hihetetlen írásanyag gyűlt össze, és dr. Balogh Júlia, aki ennek a hagyatéknak, mint feleség, az örököse,
talán még ő se tudhatja igazán, mert éppen tegnap hívott fel, hogy már megint talált egy új verset, amiről eddig nem tudtunk, holott az összegyűjtött verseket már megjelentettük. Az esten fellépett a hazai hangszeres népzenei és táncház mozgalom egyik elindítója, a Sebő együttes is, akik az elsők között ültették át dallamokba Csóri Sándor a népi kultúrát, a hagyományokat átörökítő verseit. Ugyanúgy, ahogy a nyelvvel tesszük. Azon nem gondolkodok olyan sokat, hanem a csecsemőnek szépen megtanítjuk a beszédet. Pedig az a beszéd is ugye milyen sok régi, talán 6000 éves szavakat is tartalmaz. Senki se gondolkodik róla, mert akarunk kommunikálni. Hát most ennek a korszaknak is meg kell értenie, hogy a kommunikációnak nem csak a beszéd a fontos része, hanem az ének és a tánc is. Ezt a régiek tudták, ez egy szent háromság. Amit az énekkel el lehet mondani, azt se beszéddel, se tánccal nem lehet. Amit tánccal lehet mondani, azt se a másik kettővel nem is illene elmondani. Szóval ezek nagyon fontos emberi mondanivalók, és ezt a régiek tudták, hogy ez a mozgás, az ének és a beszéd, az mind kell. Úgyhogy most az a dolgunk, hogy ezt visszacsempészünk a kultúránkba, mert most éppen megy ki a divatból mind az éneklés, mind a tánc, és globálisan, nem csak a népzene, hanem minden. És hát a népzene talán egy jó eszköz ahhoz, hogy ezt most visszahozzuk, mert a fiatalokat érdekli, felnőtten is nekiállnak, hogy megtanulják. Én nekem az a meggyőződésem, hogy Kodálynak igaza volt, hogy ezt minél fiatalabb gyerekkorban kell megtanulni, és vissza kell szorítani annak a tanulásnak az idejét, majdnem a beszédnek megtanulásának az idejéhez. És amikor egy felnő így egy gyerek, hogy szépen a tarisznyájába be van tárolva mindaz, amivel kommunikálni tud, na akkor jön az ő egyénisége, akkor jön a tulajdonságai, a tehetsége, akkor jöhet elő, mert van min elmondani. A találkozó hozadéka nem is lehetett más, mint hogy megerősítették. A Csóri életmű az a felbecsülhetetlen értékű hagyaték, amelynek gondozását a társaság vállalta nem vészel, és a jövőben is a közösséget gazdagítja. Az Ars Oratória Kamara Kórus koncertjével ért véget az Alba Régia Szimfonikus Zenekar Somorjai Ferenc hangverseny bérlete. A programnak ezúttal is volt vendége, hiszen Altorjai András kardiológus főorvossal beszélgetést hallhattak, aki egyébként a Deák Dénes Alapítvány tagja is. Szent Imre templomban a Somorjai bérlet záróestje több évszázad egyházi kórus művészetét mutatta be a székesfehérvári zenebarátoknak. A reneszánsztól napjainkig ívelő programban a német, az olasz, a francia és a magyar zenetörténet jelentős mestereinek a karácsony ünnepköréhez tartozó műveit sorakoztatták fel. A Somorjai sorozatunknak az utolsó záróestjéhez érkeztünk. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy ez a sorozat ki tudott bővülni, hiszen Székesfehérvárnak most már van egy professzionális, hivatásos énekművészekből álló kórus, az Ars Oratória kórus. Így ez a sorozat kamarazenekari és kórus sorozattá tudott bővülni. Ez az utolsó koncertünk, egyben egy adventi koncert, amelyen a kórus fog énekelni, orgona kísérettel, a cappella, és koncerten lesz egy kis meglepetés is részemről, egy cselló darab, amit cselló és orgona előadásában, egy Bach mű, amit eljátszunk. Az orgonista Horváth Levente lesz. Én bízom benne, hogy egész évben a közönség hűségét megháláljuk ezzel a koncerttel is, és jól fogják érezni magukat, és a koncert részét képezi az adventi koszorú második gyertyájának meggyújtása is. Pad Zoltán Liszt Ferenc Díjas karnagy vezényletével latin nyelvű motetták épp úgy felcsendültek, mint Mária hála éneke, a Magnificat csodálatos sorai.
A műsor német koráldallamot és francia karácsonyi dalt épp úgy kínált, mint magyar népéneket, vagy éppenséggel Kodály ismert adventi énekét az Ars Oratoria kamarakórus előadásában. Az újjászületést és a születést ünnepeljük, és Jézusnak a fényhozó oldalát, hogy ebbe a ködbe, a szürkeségbe, és ebbe a világba, a bűnökbe, a szennybe hirtelen ismét fény jön, és az az ígéret, hogy meg vagyunk váltva mindannyian. És ebben a várakozásban azt hiszem, hogy a legjobb, vagy a leginkább elmélyítő az az emberi hang, és az, hogyha több ember összeáll, és kórusban együtt énekelnek, és együtt vezetik végig a hallgatóságot ezen az úton, amely a várakozásnak az útja, a felkészülésnek az útja. Palesztrinától napjainkig azt hiszem, hogy ez egy rendkívül komoly ív az egész történetben. Igen, szinte mindent próbáljuk megmutatni, amit az európai zenetörténet az elmúlt úgy körülbelül 500 évben létrehozott. Úgyhogy lesz Palesztrinától is, tehát római zene, úgymond a Vatikánnak a zenéje, de lesz protestáns területekről is, tehát Michael Pretoriusnak a német nyelvű karácsonyi énekei szólalnak meg a darab elején, és persze a mai magyar szerzők sem maradhattak ki, úgyhogy Kodály és Kocsár lesz ezúttal az, akik a 20. századi magyar zenét képviselik. Az est moderátora Bolla Milán, a Bartók Rádió kiváló szerkesztő műsorvezetője volt, akinek ezúttal az a hálás feladat jutott osztályrészül, hogy Altóriai András Romhányi díjas kardiológust, a Deák Dénes Alapítvány kuratóriumának tagját faggathatta hivatásról, emberségről, művészetről. Azt hiszem, hogy csupa szép kórusművet fogunk hallani ezen a koncerten. Mindegyik egy picit kapcsolódik karácsonyhoz, adventhez, talán egymáshoz is, például Kodály adventi éneke, hát ugye címében ehhez az időszakhoz, de egy régi francia misekönyvben talált ének alapján komponált a Kodály, tehát így például kapcsolódik a francia zeneszerzőkhöz, vagy ott van a német Palesztrina, aki pedig Velencében tanult, a velencei mestereknél, tehát ő pedig az olasz zeneszerzőkhöz kapcsolódik. Tehát minden kapcsolódik, azt gondolom, egy picit egymáshoz, és hát természetesen az adventhez, a várakozáshoz. Én biztos vagyok benne, hogy Pad Zoltán az ő fantasztikus szakértelmével és nagy tapasztalatával, hiszen nem csak itthon, hanem külföldön is sokfelé vezényel kórusokat, a legtöbbet fogja kihozni a kórusból ezzel a szépen összeállított műsorral, és a vendég pedig egy nagyon elkötelezett, a művészetek iránt nagyon elkötelezett, ismert székesfehérvári kiváló orvos, aki nem csak a klasszikus zenéért, de például a képzőművészetért is rajong, úgyhogy vele pedig így a művészetenken keresztül fogunk egy picit adventről is beszélgetni. Altóriai András ezúttal is elvarázsolta hallgatóságát, az orvosi hivatás kiválósága megcsillantotta sokszínű művészi jártasságát, végtelenül pozitív életszemléletét, mindazt, ami ismert és elismert polgárra teszi szerte a hazában. Gyakorlatilag ez az idő mindenképpen nem a szemlélődésé, hanem a befelé tekintésnek az ideje, amikor az eddig összegyűjtött élményeket, tapasztalatokat egy kicsit feldolgozza az ember, és hát készül a megváltó születésére. Fontos a zene az életedben, tudjuk. Miként kapcsolódsz az egyházi zenéhez? Azt mondhatom, hogy tulajdonképpen az emberi hang az az egyik legszebb hangszer, ha szabad így kifejezni magam. Tehát főleg ezek a préklasszikus darabok, ezek egy olyan világba vezetik el az embert, és egy olyan gondolkodásba kényszerítik az embert, amit mi 20. századi emberek nem ismerünk. A bensőséges hangulatú beszélgető zenei est az idei év záró eseményeként is bizonyított, a névadó Somorjai Ferenc büszkén szemlélődhet fentről, utódai jó úton járnak. Az ünnepi várakozás az advent jegyében, a klasszikus muzsika, a kórus dallamok jegyében folytatódik a Paletta magazin. Sok szeretettel köszöntöm Zemlényi Katicát, a Vox Mirabilis Kamarakórus karnagyát, és hát mondhatjuk azt, hogy
amilyen mozgalmas évnek indult itt a 2019-es esztendő, ugyanolyan mozgalmas lesz a záró időszak is, hiszen számos eseményre, koncertre invitáljátok a zenebarátokat. Már most rögtön december 14-én itt Székesfehérváron is hallhatnak titeket. Így van, nagy örömmel jöttem ide, mint mindig. Az advent, a karácsony az egy kórus számára, azt hiszem, hogy a többi fehérvári kórus számára is egy nagyon kiemelt időszak. Ilyenkor nekünk mindig az a mottónk, hogy adni, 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 és ezáltal mi is nagyon sokat kapunk ettől. December 14-én a Jézus Szíve templomban lesz a koncertünk, de előtte, amit ki nem hagynánk, az adventi színpadon fogunk 17:30-tól énekelni. Nyilván oda egy kicsit más típusú műveket keresünk és vállalunk be, kicsit a könnyedebbet, amik énekelni nem könnyű, csak mondjuk kicsit ilyen könnyedebben hangzanak, kicsit hangzatosabbak, másféle atmoszférát teremtenek. Viszont a Jézus Szíve templomban este 7 órakor a Jöjj népek megváltója, ez a koncertünk címe. Az egész világot szeretnénk körbejárni karácsonyi dallamokkal, úgyhogy svéd, norvég, olasz, spanyol, angol, német, osztrák, magyar és amerikai és lengyel kórusműveket fogunk énekelni. Tehát 10 nyelven fogunk énekelni, illetve nem lesz pont 10 nyelv, de lengyelül is és svédül, megtanultunk svédül. Úgyhogy erre nagyon-nagyon készülünk, mert ez egy nagyon különleges koncert lesz. Olyan művek is meg fognak szólalni, amit Magyarországon még nem énekeltek. Milyen alapon állítjátok össze ilyenkor a repertoárt? Minden évnek megvan a tematikája. Volt olyan, amikor a régi zenéből választottunk műveket, és tényleg csak a barokk és a reneszánsz művek voltak. Volt olyan, amikor csak magyar kórus műveket választottunk, mert szerettük volna megmutatni, hogy mi is az igazi magyar karácsony. Volt olyan, amikor feldolgozások voltak, és most úgy éreztük, hogy talán a világot körüljárni egy kicsit, megtudni, hogy más nemzetek milyen karácsonyi dallamokat használnak, az talán egy kicsit izgalmas a közönség számára is. Akkor mondhatjuk, hogy valóban egy ilyen világkörüli barangolásra invitáltok mindenkit, és mi a közös kapocs? A közös kapocs az, hogy a Jöjj népek megváltója, ugye Jézus mindenkihez eljött, tehát mindenkiért megszületett ide a földre, hogy megváltson minket, és ugye a karácsony ennek az ünnepe, tehát a népeket kell összetartani, és ahogy az egész hangversenybérletünket a nemzeti összetartás jegyében állítottuk össze, most ez a karácsonyi koncert is ugye nem csak a nemzeti összetartás, hanem a népek összetartása jegyében van, és nekünk ez nagyon-nagyon fontos. Teljesen új repertoárt tanultunk meg, tehát gyakorlatilag erre a koncertre most 16 új művet tanultunk meg. Nagyon keményen fogtam egy kicsit a kórust. Nagyon szép dallamok, de azért nagyon sokat kell vele küzdeni, és nagyon sokat kell gyakorolni, hogy ezek szépen megszólaljanak, de bízunk benne, hogy ez így lesz. Mondhatjuk azt, hogy egy hagyományos helyszínen, hiszen ez a szakrális tér, ahol most felléptek, ez hozzátartozik a Vox Mirabilis karácsonyi ünnepvárásához, hogyha fogalmazhatok így. Igen, ezt köszönöm, hogy mondod, mert nekünk a Jézus Szíve templom az egy olyan otthonunk, Kis János atya is nagyon szívesen látott minket, és Dózsa István atya pedig azt mondta, hogy folytassuk ezt, és vállalja a fővédnökséget továbbra is a hangversenybérletünkre, ami nekünk nagyon-nagyon-nagyon nagy megtiszteltetés, és majd nem mindig ott tud lenni a koncertjeinken, aminek külön nagyon örülünk. És hát ez a családias tér, ami a Jézus Szíve templomban van, egy picit azért a nézőközönség számát tekintve becsapós, hiszen itt olyan 160-170 ember le tud ülni,
és ugye készülünk mindig kis ajándékokkal. A karácsonyi koncertükön mindenki személyes ajándékot kap, tehát minden egyes néző hazavisz valamit, vagy hallgató, és ezért izgalmas az minden évben, hogy tavaly például a 250 ajándék kevés volt, úgyhogy az idén is nagyon-nagyon készülünk, hogy mindenkinek jusson, és amikor ezeket az ajándékokat készítjük, akkor tényleg ez olyan személyessé válik, hogy az egy darab, amit hajtogatunk, vagy ragasztunk, az vajon kinek a kezébe kerül, és kiviszi haza, és teszi a karácsonyfára, vagy a karácsonyfa alá, és emlékezik arról, hogy ott volt a koncerten, úgyhogy nekünk ez így egy nagyon különleges élmény. A hallgatóknak is biztos az lesz, mert csak ahogy említetted is, hogy 16 új művel készültök, hogyha jól emlékszem. Igen, és ugye svédül, vagy spanyolul, vagy lengyelül például, vagy a német nyelven, de előre elnézést fogunk kérni a nyelv szakértőktől, mert valószínűleg még egy kicsit csiszolni kell majd a német, az angol és a svéd, meg a lengyel tudásunkat, de nagyon fogunk igyekezni, hogy megértsük. Az, de igazából mi a zene nyelvén szeretnénk közvetíteni ezeket, és szeretnénk egy olyan hangulatot teremteni, amihez hozzájárul az, hogy 4 vonós hangszeres is jelen lesz ezen a koncerten, akik önállóan is fognak játszani, és kísérnek egy-egy kórusművet, hogy tényleg azt érezzék az emberek, hogy bejönnek, és hazamennek tele szívvel. Úgyhogy nekünk ez ettől érdekes. Ez a koncert, hogy mindig azon izgulunk, és mindig az a célunk, hogy nagyon sokat adjunk ezen a koncerten. Nem csak ez a koncert lesz itt az év vége fele, hiszen bár mondtad, hogy nagyon-nagyon sokat készültetek, de azért más helyszíneken is fel fogtok még lépni, ami gondolom, hogy újabb kihívásokat tartogat azért a kórustagoknak is. Hogyne, azt hiszem, hogy 6 vagy 8 koncertünk van még ebben az évben, úgyhogy nagyon sok. A Megyeházán is fogunk énekelni a karácsonyi koncerten, ugye az adventi színpadon is. Aztán 16-án az Araknál a karácsonyi ünnepségen, immár hagyományosan 6. éve, mióta ők ezt a nagy karácsonyi ünnepségüket tartják, minket hívnak, és valahogy annyira összetartozónak érezzük magunkat, hiszen nálunk is sok a sportoló, és ők pedig örülnek nekünk, hogy mi ott vagyunk, és annyira egybefort már a Vox Mirabilis és az Arak, hogy elképzelhetetlen egymás nélkül ez az ünnepség, úgyhogy ez számunkra nagyon-nagyon különleges, hogy ide megyünk, és hát van még egy nagyon extra dolog, amit hát nagy izgalommal osztok meg a nézőkkel, hogy Kövér László írta alá azt a meghívást, hogy a parlamentben december 19-én a Vox Mirabilis Kamara Kórus adja a karácsonyi koncertet. Nagyon félve és nagyon nagy izgalommal mondom ezt ki, ugyanakkor úgy érzem, hogy ez egy olyan visszajelzés, ami elköteleződésünket igazolja, hogy valami olyan komoly klasszikus zenei, művészeti programot kell, hogy csináljunk, és kell, hogy adjunk, és talán az elmúlt években ez sikerült, hogy a parlamentbe is meghívást kaptunk. Nagyon-nagyon örülünk neki, nagyon boldogok vagyunk, és nagy izgalommal készülünk. Ott milyen repertoár lesz majd? Mit visztek magatokkal innen Fehérvárról? Azt kérték, hogy mutassuk meg azt, amit mi tudunk énekelni, és mivel a különlegesség ennek a meghívásnak, hogy a szerb nemzetiségi szószóló Alekszob Ljubomir kért meg minket erre a koncertre, aki már több fehérvári és budapesti koncertünkön is részt vett. Néha találkoztunk vele, de nem tudtuk, hogy ilyen sok koncertünkre eljön, ezért ortodox műveket is fogunk énekelni, és természetesen a koncert nagy részében főleg magyar karácsonyi művek fognak elhangzani. Egy picit a nemzetköziséget is megmutatjuk, de különösen a magyarra és Kodályra fogjuk kihegyezni ezt a koncertet, és reméljük, hogy Fehérvár is büszke lesz ránk, hogy ilyen visszhangja lesz ennek a koncertnek a parlamentben. Ugye a parlament az egy viszonylag zártabb tér, és ott nem mindenki tud részt venni nyilván azon a karácsonyi programon, de december 24-én is érdemes még veletek tartani, hiszen ez is egy
szép esemény lesz majd nálatok otthon a ti templomotokban, hogyha fogalmazhatok ki. Igen, köszönöm, ez nagyon jól esik. A Krisztus Király templomban minden karácsony este, az éjféli mise előtt, ami 11 órakor lesz, 10:30-tól már mi énekelünk, egy hálaadó koncertet adunk az ottani közönségnek. Ez egy nagyon érdekes koncert mindig, hiszen meg kell, hogy mondjam, hogy a közönség szinte előbb ott van, mint mi, mert mindenki szeretné, hogy helye legyen. Ezért már tavaly elindítottuk azt, hogy élőben közvetítjük az interneten ezt a koncertet. Reméljük, az idén is sikerül, hiszen oda se fér be mindenki, aki el szeretne jönni. Ez nekünk azért fontos, mert az egész évért hálát adunk a Jóistennek, megköszönjük egymásnak, hogy kitartottunk, hogy ott voltunk, hogy gyakoroltunk sokat. Elfelejtjük azokat az esetleges nehézségeket, vagy feszültségeket, amik ugye a sok gyakorlás közt voltak, vagy a koncertek előtt voltak, és hát főleg örülünk és hálát adunk, úgyhogy ez egy különleges koncert, nagy szeretettel hívunk mindenkit erre is 24-én. Vagy mondhatjuk azt is, hogy egy különleges szolgálat. Szolgálat is, igen, mert utána a misén is ott vagyunk, és ott is énekelünk, és ugye több a Krisztus Király templom több szent miséjén és ünnepségén részt veszünk, hiszen az a mi otthonunk, ahogy fogalmaztad is, és mi is annak érezzük, hiszen azért is nagyon hálásak vagyunk, hogy a közösségi házban próbálhatunk, az lehet, ami a kórusnak az otthona, ott tarthatjuk a kottáinkat, és hát ezzel szeretnénk viszonozni azt, hogy mi oda tartozóak vagyunk, és mi a Krisztus Király templom Vox Mirabilis kamara kórusa vagyunk. Én köszönöm, hogy egy kis ízelítőt adtál itt az év végéből, meg a mozgalmas eseményekből, és hát azt hiszem, hogy a fehérváriaknak pedig rögtön az első esemény december 14-én sok szeretettel ajánlhatjuk a figyelmükbe. Így van, köszönöm szépen én is. Kedves nézőink, Paletta Kulturális Magazinnal legközelebb egy hét múlva számítok majd a figyelmükre itt a Fehérvár Televízióban. Viszontlátásra!